Most dobtam be, hát egy kis időbe tellett, szerintem egy fél óra volt mindenne együtt, és akkor így néz ki a történet. Előbb meg, mint hogyha lett volna egy beleúszásom, még egy kicsit ezt a biztonsági záros történetet még gyakorolni kell, de úgy nézem, hogy kapás van. Na, jó van, majd körülbelül egy 3 óra hossza, addigra föltöltődik a kamera, és akkor majd látjuk. Első halam a Balatonból, majd mindjárt megnézem. Ha jól láttam, akkor keszek. Majd elmondom azt is, hogy mi volt a titka ennek a dolognak. Jó? Tiszteletem, sziasztok! Amint láthattátok a bevezetőbe, elég sok dolog történt velem. Most egy kicsit erről szeretnék beszélni. Nyilván ezt a videót ezt majd csak jövőre láthatjátok. Nyilván beszéltem erről is, hogy ennek mi az oka. Most egyelőre, de elég sok dologról szeretnék ebbe a videóba beszélni. Például itt a Balatonfüredi horgászat, hogy telt, hogy éreztem magam, mi a meglátásaim a horgászattal kapcsolatban, mi tetszett, mi nem tetszett. Akkor fogok egy kicsit arról is beszélni. Kezdjük az elején. Új telefonom van, Samsung Galaxy A35G, azt is el fogom mondani, hogy miért.
Én annak idején, amikor ugye elkezdtem a videózást, hát megmondom az őszintét, hogy mindig volt egy fogalmam arról, főleg, hogy így az utóbbi időben eléggé sokat fejlődtek az okostelefonok, hogy olyan hatalmas nagy összegeket azért nem szabad kiadni, mert mindig egy idő után, tehát egy 2-3 éves túllépi a technika, meg most már szerintem napjainkban, főleg így, hogy 2024-et írunk, azt is lehetne mondani, hogy akár évente is teljesen más a konfigurációk, meg ilyesmi. Hát nekem ugye a Samsung Galaxy, tehát aki tudja, én amikor elkezdtem a videózást a 2021-ben, tehát a youtuberkedést, akkor volt egy A71-em, és hát nem volt egy szerencsés történet, mert hát ugye amikor én megvásároltam a szolgáltatói konstrukcióba, akkor kiderült, hogy olyan furcsa volt, hogy nem egészen élénk a fekete szín, tehát nem olyan, amit úgy látna az ember, hogy stimmelne a színek, meg ilyesmi. És akkor képzeljétek el, hogy azt hozzáteszem, hogy egy másik telefonszolgáltatónál az A71-en, tehát az meg egy A70, Samsung Galaxy A70 volt, összetölt a kijelző, úgyhogy hát pár helyen berepett, és nagyon nem is értettem, mert igazából semmi nem indokolta, hogy ez ilyen kár keletkezzen a telefonba. És úgy voltam akkor vele, hogy hát jó, akkor ugye ott el kellett dönteni, hogy a 60 000 forintos telefont, amit fölvettem, hogy most én 45 000-ért egy Samsung márka képviseletbe rakatok bele új kijelzőt, vagy akkor veszek egy másik telefont. És akkor ugye váltottam, ott meg az volt az A71-nél, hogy tönkre, tehát gyárilag, tehát a Samsung gyárban nem az A71-nek a gyári kijelzője volt a telefonban, azért nem volt annyira fekete a fekete szín, hanem egy másik Samsung telefonnak a kijelzője volt benne, tehát megalapították gyakorlatilag, ja, azt hozzáteszem, hogy Szegeden semmi nincsen. Tehát ilyenek, hogy szerviz, meg ilyenek, ezeket felejtsd el. Fölküldik Budapestre, van egy külső cég, aki ezeket a szervizeléseket elvállalja, és akkor az én esetemben is úgy volt, hogy fizetve volt a biztosítás, minden, valami 1000 forint, még nem is volt egy olyan horribilis, lopásra nem, de ilyenek, hogy beázás törésre volt még egy biztosítás is fizetve, ez annak idején 2021-ben, és akkor hosszas megállapítás után arra döntésre jutottak, hogy ez mivel hogy 2 éven belül volt, erre jár egy Samsung garancia, és akkor kicserélték, és akkor a munkalapra, amikor visszaküldte nekem a telefonszolgáltató, meg szóltak, hogy kész a telefon, akkor derült ki, hogy akkor olvastam ezt el, hogy nem a gyári kijelző volt, hanem egy teljesen másik Samsung típusnak volt a kijelzője, és akkor, hogy elnézést kér a Samsung, meg stb. Így, meg úgy, és akkor így jártam. Aztán, amíg ugye volt az a történet, ugye tudjátok, volt az a Huawei P20 Lite, azt hiszem az volt, amit nekem a szolgáltató, hát ugye akkor még csináltam a párkapcsolatos videókat, meg mégis azért nekem akkor kellett egyre a 2-re haladni, és hát nem voltam valami nagyon megelégedve, mert ugye nem volt 4K, hanem csak Full HD, meg így, meg úgy, és akkor egy ideig volt, aztán utána ugye megcsinálták a telefonomat, visszaküldték Szegedre, és akkor utána tudtam csinálni, és az ismerősömnek mondtam, hogy tudna-e abban segíteni, hogy akkor, mivel hogy nem, tehát ugye összerakták a szervizbe, csak magába a kamerába, amit előtte én ilyeneket a A71 készülékkel kapcsolatban nem tapasztaltam, azok meg most előjöttek a kameránál, hogy olyan, mintha nem jól kötötték volna be, vagy nagyon nem is értettem, hogy mi ez az egész. És akkor megkérdeztem az ismerősömet, hogy ő is egy Samsung telefont használ, hogy meg tudnánk-e azt oldani, hogy ő neki már 5G-s okostelefonja volt, ez 2021-ben jelent meg ez az A32 5G, és akkor mondtam neki, hogy cserélnénk, hogy akkor ő használna az A71-emet, én meg egy ideig a
az ő telefonját, hogy tudja a youtuberkedés meg a videózást csinálni. Abban láthattátok, itt volt a Szeged-Budapest nyugati, tehát itt 2021-ben a legelső vonatos videók, vagy a Szeged-Békés Csaba nagyon szépen megcsinálta. Jó, nyilván ott az volt, hogy le kellett zárni a kamera lencsét, mert az autofókusz, tehát nem volt annyira komoly, mint ebbe a telefonban, hogy ennyire simán láthattok, mint most. Meg nem volt ilyen stabilitás funkció, meg hát sokat fejlődött, maradjunk annyiba a technika a 3 évhez képest, és viszonylag nagyon szép dolgokat, tehát itt a Budapest nyugati szob is, tehát egy nagyon szép, ott ugye Nagymaros-Visegrád után, hogy ugye közel jön a vasúthoz a Dunakanyar, meg ugye az országút is látszódik, és akkor tényleg egy szép, tehát egy 4K30-ba ahhoz nagyon szép kis dolgokat. Aztán ugye 2022-ben én mondtam a telefonszolgáltatómnak, hogy ha van egy ilyen A35G, főleg úgy, hogy nem sok, tehát ilyen havi, tehát a korlátlan előfizetésem mellé, havi 3000 pár száz forintból jött ki, és hozzáteszem, hogy nagyon jó volt, tehát az még nem egy IP-s telefon volt, hanem cseppálló, tehát nem is volt vízálló okostelefon, és nagyon meg voltam vele elégedve, meg az A71-hez képest nem 4500 mAh-es volt az aksia, hanem 5000 mAh-es, és például az ilyenek, mint a Budapest Nagykanizsa, tehát a Budapest déli Nagykanizsa, ami több mint 3 óra hossza fölötti, vagy mondhatnám itt a Budapest déli Tapolca, ami szintén több mint 3 óra hossza fölötti utazás egybe lenyomni, vagy például a Budapest nyugati Nyíregyháza, tehát amik ilyen hosszabbak voltak, és nagyon jól meg voltam elégedve, mert repülőüzemmódban, avval 4 giga RAM-val, meg a procival nagyon szépen meg lehetett ezeket az utazásos videókat csinálni, amit mai napig láthattatok a YouTube csatornámon. És visszatérve a történetbe, 2022-ben én egy ilyen A32 5G telefont vettem föl, és most október 5-e péntek van, és most gyakorlatilag azt hiszem, igen, október 5-e péntek, ha jól számolom, és hát gyakorlatilag most jött el annak a cseréje, mert én ugye ezt a telefont 2023-ban én már kifizettem, ott november környékén, és akkor azt mondtam a telefonszolgáltatómnak, hogy akkor gyakorlatilag én most pillanatnyilag még meg vagyok ebben a telefonnal elégedve, és akkor csak a tarifa, hogy legyen, tehát itt a YouTube miatt ugye kell egy aktív telefonszám, és akkor ugye csináltam tovább a videókat, meg ugye 1-2 videót még láthattatok itt a második évadban, amit megcsináltam, és akkor nyilván ott is. És visszatérve napjainkig, hogy most gyakorlatilag szeptember végén, tehát ugye most hogy is volt, 20, hülyeséget nem akarok mondani, szeptember 24-e vagy valami ilyesmi, most nem akarok hülyeséget mondani, mindegy, egy szombati napon voltam bent, megkérdezni a telefonszolgáltatómnál, hogy van, nézegettem többféle telefont, és megmondom az őszintét, hogy maradtam ebbe a szériába, mert egyrészt nem akartam, tehát így amiket fizettem mostanában havi szinten összegeket, így egy ezresre olcsóbb, és körülbelül maradt az összeg. Nyilván rakadtam rá védelmet, meg képernyővédő fóliát, egyébként most egy csaj volt az árkádba, és annak idején egy fiatalember csinálta, tehát rakta föl, és semmi nem volt az A32 5G telefonommal, tehát az a tok is, tehát egy komoly tok volt rajta, meg a képernyővédő, de semmi bajom nem volt vele, most egy csaj rakta föl, és ennyi védelem azért elláttam, én mondtam a szolgáltatómnál, hogy ilyen biztosítás, beállítás, törésre, lopásra én nem szeretnék kötni, és akkor csak a tarifacsomag, akkor egy másba váltottam, mert eddig korlátlan voltam, meg arról nem is beszélve, hogy már nem nagyon látom, tehát az értelmét nagyon sokat változott a világ. Én 2015, amikor Győrben még az Audi-ba dolgoztam, 2015 év végén,
Én azóta korlátlan voltam gyakorlatilag, jó, most már 4 éve egy másik telefonszolgáltatónál, de akkor is korlátlan voltam, és most jutottam el addig, hogy nem érdekelnek az emberek. Hát úgy gondolom, hogy most azt a minimális telefonálást azt meg tudjuk ejteni. Nyilván korlátlan volt az SMS meg az ilyen dolgok, de sok emberbe csalódtam, és még már nem nagyon látom azt, hogy az emberekben lenne tartás. Tehát tisztelt a kivételnek, de már elmegyünk egy olyan világ felé, ami mondjuk teljesen más, mint évekkel ezelőtt, amit tapasztaltam. Nyilván ez annak is köszönhető, hogy én is azért korosodok, más dolgok fontosak, máshogy látom a dolgokat, de meghúztam egy határt, és most is például azért lett ez a telefon, mert meghoztam egy döntést. Nézegettem, és akkor árba igazából csak azért választottam ezt a A35-5G-t, mert amit most láthattatok, tehát ebben a bevezetőben Full HD 60 képkocka plusz stabilitás, 4K30-ba is lehet videózni vele, 256 GB-os a belső tárhelye, tehát már nem 128 GB-os. Amikor csinálom ezeket a hal videózásokat, akkor ugyanúgy kompatibilis, tehát elfogadja a 128 GB-os Kingston kártyát nyilván, amit a kamerával csinálok a víz alatt, úgyhogy ez is egy szempont volt, hogy ne kelljen nekem pluszba beruházni, hanem tudjam folytatni a munkát. Aztán a másik dolog, hát ebben már nem 4 GB RAM van, hanem 8 GB RAM, meg még itt, amit fontos megemlíteni, hogy a kijelző 120 Hz-es, tehát be lehet állítani, hogy normál 60 képkockás legyen, vagy pedig 120 Hz-es képfrissítés folyamatosan. Maradt az 5000 mAh-es akkumulátor, nyilván ez egy többedik generációs 5G-s telefon. Egyébként ránézésre most nyilván ebben a videóban nem látjátok, de már nekem az A32-höz képest, mert eladtam, hogy valamennyit azért itt voltak nyilván ez is azért pénzbe került ez a teljes védelem, tehát itt az üvegfóliára, meg magára a tokra gondolok, de már ami nekem az A32-höz képest nyilván tehát az 2021-es telefon, ez 2024-es, tehát ez évi telefon, és hát kétszer akkor a kameráknak az átmérője, tehát már nyilván ez feltűnő, hogy ilyen világ felé megyünk el. Nagyon szép egyébként a kijelzője, van rajta Dolby hangzás, amit be lehet állítani. Ebben is már fejlődött a technika, meg a másik dolog még, ami egy tényező volt, hogy ez már IP67-es, tehát 50 cm-es édes vízbe, 30 percig vízálló a készülék. Nyilván azt mondom, hogy ebben így egy 3 évig biztos, hogy el vagyok. Most pillanatnyilag a Balatonfüredi horgászatnak volt ez úgy csináltam, hogy volt egy videó, tehát a maradékból itt én felajánlottam a Balaton halainak, egy 10 darabos boilit, azt fölraktam a Csonti Clipsre, és 2,3 méter mélyre leengedtem. Mondom, azért írtam oda, hogy én úgy láttam, hogy ez egy domolykó, más halat nem láttam, hogy szerepelt volna a videóba, úgyhogy megvan az első sikerélmény Balatonfüreden, hogy nem nullázott a kamera. Ezek szerint ez a boili ízesítése ide való, mert akkor jobban érdekelték volna, én azt gondolom, a halakat. Vagy más nem, a keszegfélék valami érdeklődést tanúsítottak volna, hogyha erre a vízre ez megfelelő, ez az íz, meg különböző aromának ez a rockboili, mindegy, ez van. És hát utána ugye töltöttem a kamerát, meg még maradt egy pici, hát igazából akkumulátor, és akkor ott elkezdtem forgatni, aztán utána föltöltöttem, ezeket már olyan, ahogy beszéltem, tehát ez már nem 2 óra hossza, hanem egy olyan 3-3,5 óra föltölteni. Jól éreztem magam, megmondom az őszintét, nem lehet összehasonlítani az itteni szegedi része, tehát
nem leptek rám idióta emberek, volt egy idősebb házaspár, aki pár szót váltott velem, meg egy illető, meg volt egy-két kínai, hogy ott egy youtuber pólóba kamerázott engem. Összesen 2 darab lapos keszeget sikerült fogni, egy tenyerest, ami láthattatok most a bevezetőbe, meg amit nyilván abban a videóban mutattam a kamerával, meg egy kisebbet. Először én 6-os horoggal próbálkoztam, utána fölraktam 8-as méretű horgot, és a 8-as méretű horoggal sikerült. Amiben hibáztam igazság szerint, mert én hajnal 2-kor utána már ugye leütöttem a 2 keszeget, aztán összepakoltam és elmentem ki a vasútállomáson, a 3 óra 51-kor van az első vonat megindulni. Abba, hogy máshogy kellett volna készülni, tehát a balatoni horgászathoz. Én nem gondoltam volna, hogy ennyi kapás van, nem gondoltam volna, hogy ez a műcsonti, ami nálam van, ez kevés ide, tehát úgy, hogy 22 órára már teljesen kifogyott, pedig, ahogy mondtam, tehát 3-assával raktam fel a műcsontikat. Sok kapásom volt, van ilyen, hogy ügyesebbek voltak a halak, de viszont jól éreztem magam, jó levegőn voltam, és ami a legfontosabb, hogy nem kellett kutyásokkal vesződni, nem kellett alkoholistákkal vesződni, hogy adjál már meg, hogy nem kéne ezt itt, hanem tényleg normális környezetben eltöltöttem az időmet. Jó, hát ott Füleden mondjuk a horgászboltokkal kapcsolatban egy kicsit változott a véleményem, de ezt így nem lehet tudni, tehát ez a helyszínen derültek ki dolgok, egy picikét túlköltekeztem egy 3000 forinttal a tervezett költéshez képest, mert egyrészt nem lehetett bankkártyával fizetni a területi jegyet, tehát a 3300 forintot, kellett kivennem pénzt, 1300 volt a Timár Mixes etetőanyag, ugye a műcsontit azt vittem magammal, és hát ugye ott voltak, meg azt is külön-külön kellett fizetni, amit nem nagyon értettem, hogy miért nem lehet készpénzre az egészet fizetni. Aztán szóval ezek olyan dolgok voltak, hogy kicsit olyan furcsa volt nekem, de hát ez sem mindegy, hogy a Balatonnak milyen területén vagyunk, meg hogy milyen az a horgászbolt, hogy mennyire gondolja ezt komolyan, ezt az egész történetet, de hát ez már egy más világ. Kellett volna metodcsali, hogyha összeállítottam volna, tehát itt a metodcsalikra úgy értem, hogy a Wafers, tehát arra értem, hogy a Wafers csalik lettek volna nálam egy 4 különböző aroma, mondjuk azt 2-esével próbálgatni, akkor szerintem egy 5-6 kg keszeget biztos, hogy fogtam volna ebbe a fiderezésbe. A pergetés sajnos nem jött össze, mert hiába volt nálam ugye ez a szerelékes láda. Hát a múltkori, mivel ugye ezt a pergető orsót használtam fiderezéshez a Tiszánál, elkövettem azt a hibát, hogy úgy indultam el a Balatonra, hogy nem néztem meg az orsót, teljesen zsírtalanítani kellett, most már működik. Meg a másik dolog, hogy nem működött, mert tehát volt egy kis nyilván, ami ott történt a legutóbbi horgászatnál Tiszánál vele. Úgyhogy az egy kis szervizelést igényelt, egyébként most már működik. Nekem ami volt, amit a Vagyonos sztoriknál láthattatok, ez a 6000-es nyeletőfékes orsó, ez ennyire gajra ment. Tehát mutatom a hajtókart, tehát mutatom így a hajtókart, ez ennyire gajra ment, és nem foglalkozok vele. Igen, itt látszik a minőség mondjuk egy Shimano meg egy vacak között. Nézzétek, van más dolog is, a merítőm az tönkrement, és most megfogadtam, tehát ebben a videóban, amit most megcsináltam nektek, hogy gagyiszart még egyszer nem veszek, meg horgásztáskába is, tehát ahogy mondtam, egyébként a haldorádós orsótáska megérte, mert nem csak 2 orsó volt benne, hanem úgy aránylag ki is töltöttem a táskát, halmérleg, mérőszallag, pótelem, kötél, hogyha esetleg fogtam volna a halcsát vagy valami. Nyilván ugye ott ugye lekötni a kopótyújánál, tehát azt nem szákba elrakni, vagy úgy mondom, hogy haltartó
Magyarországba, akkor meg még egy-két dolgot, ugye, amit tehát megérte. Egyébként ez a szerelékes láda is megérte, mert nagyon jó minőségű, használt is vettem, mert itt azért a Balatonnál, hát igazság szerint én ezt úgy néztem, hogy Tihany irányából jött errefele, tehát ilyen szembeszél volt. Nem tudom, hogy mennyire érzékeltétek a videón, de eléggé nagy szél volt. Volt nálam esőkabát is, hála Isten, arra most nem került sor, mert nem esett. Most pillanatnyilag maradt ilyen szép őszi időjárás. Amit még megemlítenék, hogy igen, sajnos a merítő az tönkrement, és hát a horgásztáskám az meg itthon vettem észre, hogy van körülbelül egy ekkora szakadás rajta, és most mondom, megfogadtam akkor, hogy tehát gagyiszart még egyszer nem veszek. Egyébként egyre jobban érdekelnek, megmondom az őszintén, főleg így, hogy a Döme Gábornak használom ezt a haldorádós botrögzítőjét, akkor ugye ez az Orsó táska, ami még Döme Gáboros, tehát haldorádós, meg vagyok vele elégedve. Megmondom az őszintét, nézegettem az árakat, most nem tudok ebben foglalkozni, mert nyilván most vannak nehézségek az életemben. A hal videózást biztos, hogy fogom folytatni, meg ebbe a kamerában majd egy-két ilyen vasúti videót a későbbiekben, hogyha lesz rá lehetőségem, akkor nektek fogok csinálni, tehát nyilván van is igény erre, ezekre a videókra, ezt tudom mondani. Ami meg igazság szerint, szóval, tehát igazság szerint ez ami kicsit úgy zavart engem, de nem baj, tanultam belőle, most viszont vannak nehézségek az életemben, azt próbálom megoldani, meg próbálok érte tenni, hogy meg tudjam oldani, és akkor jobban tudjak foglalkozni a videózással, addig meg így megy a csatorna, nem tudok mit csinálni. Nem bánom ezt a telefont se, mert eddig az a tapasztalatom vele, nyilván most ugye csak a balatonfüredi utazásról tudok beszélni, meg nyilván arról, hogy milyen volt ezt feldolgozni. Hát van különbség. Tehát azért 3 év alatt annyit fejlődött a technika, hogy a másképpen kezeli le, ugyanazt azt a programot töltöttem le, és gyakorlatilag működik, tehát sokkal hatékonyabban dolgozik a processzor, a RAM is, meg sokkal stabilabbnak érzem a videófeldolgozás, mert nem gondolkozik annyit, hanem akár 20-szor gyorsabban leallagálja a dolgokat, és akkor elkezdi feldolgozni a videót. Nyilván nem bánom, azt a telefont eladtam, mert nyilván itt is azért vannak, ennek azért nyilván ez is pénzbe került, amiről beszéltem, üvegfólia, meg ezek a dolgok. Úgyhogy most az lesz, hogy majd apránként elkezdem a horgász dolgokat gyűjtögetni. Egyenlőre ez a szakadt horgász táska, ez most elfér a kamerában, mert összetartja a dolgokat. Még egy gondolat, amit fontosnak tartok. Ugye láthattátok ebbe a bevezetőbe is, meg igazából abba a videóba is, hogy ugye van ez, amit vettem szintén a legutóbbi unboxingos videónál, ez a biztonsági botvilla, tehát ugye a Rotpodon ez a biztonsági botvilla, és az a tapasztalatom ebben, hogy ugye most, amivel én kipróbáltam, tehát ugye most ugye volt a Haldorádó Orsó, tehát a bottáska, akkor volt a szerelékes láda, a műcsonti tesztje volt, meg a 4-ként ez a biztonsági botvilla, hogy ez mennyire működik. Én azt tapasztaltam, hogy nekem pillanatnyilag tehát a horgász, tehát a harcsázott botomnál, nyilván a fa nyílnél ott vastag, tehát nem tudtam lerögzíteni, ahol pedig van az orsó tartó rész, oda tudtam az orsó mögé lerögzíteni, csak az volt a baj, hogy én azt vettem figyelembe, meg az a meglátásom ebben kapcsolatban, hogy ez nyeletőfékes orsóval ez nem működik, mert egészen egyszerűen az volt a probléma, hogy amikor kapásom volt,
akkor egyik kézzel ugye fogod a botot, hogy ugye ne vigye a hal a botot, a másikkal meg, tehát ugye ez nem mágneses, hogy fölhúzom, hanem kiakasztom ezt a biztonsági botvillát, és mivel hogy nyeletőfékes, a rotpodnak pont az a része, ami tartaná a villát, pont úgy esik bele, és egész egyszerűen a nyeletőféknek a kallantyújába beakadt. Tehát én azt tudom mondani, hogy ez a biztonsági botvilla ezen a rotpodokon, szerintem ez csak hátsó fékes orsóval, ami nincsen nyeletőfék, vagy pedig első fékes orsóval működik jól, mert szóval így nagyon körülményes, tehát mondjuk majdnem egy 140 fokba elforgatni a botot, hogy ki tud akasztani, nagyon sok idő elmegy vele, egy komolyabb halnál meg lehet, hogy ez pont ezen múlik az akasztás, tehát ezen a, mit tudom én, 45-50 másodpercen, úgyhogy ebből is tanultam, nyilván nem volt, tehát én el szoktam mondani, hogy amiről nincsen tapasztalatom, én arról nem tudok mit mondani, de sajnos ez volt. A pergetést jól lett volna kipróbálni, ami nagyon tetszett, hogy rengeteg hal van a Balatonban, nem tudom, hogy még fogok-e menni, most egyéb dolgok vannak, amiket nekem meg kell oldani, attól függetlenül így, tehát így nincsen semmi értelme, de ha esetleg közelebb találok Budapesten, akkor lehet, hogy inkább oda váltanék a jövőben, nyilván ilyen napi egyes megoldással. Én kérdezgettem, megmondom az őszintén az ismerősömet, és amiket elmesélt ezekről a halastavakról, egyrészt megközelíteni se egyszerű, van egy napi díja, meg arról nem is beszélve, hogy ha az ember vigyen el halat, meg én azt gondoltam, hogy ott nem mennek hülyeségek, de ott is azért mesélt olyanokat, hogy vitatkozni kell horgászokkal, mert hogy ugyanoda dob majdnem ahova te, meg úgy elmesél dolgokat, tehát én azt mondom, hogy most ezt így összeszámolva mondjuk 2024-es áron egy ilyen, hogy tegyük föl mondjuk tényleg szép gazdag halállománya van egy ilyen nagyobb horgásztónak, és akkor mondjuk kiszámolod a napjegyet, akkor kiszámolom hogyha el akarok hozni, tehát ugye a húshorgászat itt a cél, mert ugye nyilván, tehát én azért nem szoktam horgászni, hogy ne vigyek halat, hanem hogyha fogok, akkor tudjak vinni, tehát itt ez a cél, tehát én nem szoktam őket tisztelem is őket, meg én nem szoktam őket kínozni, hogy most feleslegesen dobálgassak, meg visszaengedjen, tehát azért nem ülök le, és egész egyszerűen, tehát most, hogyha összeszámolja az ember, hogy ilyen 25 000 forintok mondjuk, hogyha vissza is a halat plusz a belépős egy olcsó, akkor most itt van ez a balatonos történet, hogyha kiszámoljátok, 3300 volt ugye ez a legalapabb díj, 5400 volt a vonat, akkor mennyinél járunk? 8700, és gyakorlatilag plusz ugye volt ami etetőanyag, de mégis egy olyan környezetben, hogy azért sokkal nagyobb is, jó levegő van, szép kilátás van, egyébként ezek, ami ott maradtak etetőanyagok, azokat voltak ilyen szép énekes madarak, meg hát amit láthattatok, hattyúk, vadkacsák, örömmel kajálták be, tehát amit én kevertem, és abból mondjuk voltak ilyen maradványok, ami véletlenül leesett oda, azokat szépen ilyen kis énekes madarak, többen, 6-8-an megették igazából. Kétszer szakadtam be, azért ebből is látszik, hogy a Balaton is azért kemény, tehát nem rosszak a gondolataim, amit én ugye a szegedi Tiszánál kitaláltam, hogy vannak ugye ezek a végómaim, és ugye ezek vannak úgy megcsinálva kötegelővel, hogy egy ilyen, van ez a törlőszivacs, amit a háztartásokban lehet kapni, és hát úgy nem akadtam el, csak utána már mondom, elfogyott a csonti, mert itt etetés nélkül is voltak kapások, tehát itt gazdag halfaunával rendelkezik a Balaton, szóval érdemes elmenni, aki teheti, és hát nyilván, hogyha ezt mondom, tudom, hogy lettek volna nálam wafelcsalik, akkor egész jó, még pontyozni is tudtam volna, csak hát nyilván a másik probléma, hogy ugye a nyeletőfékes orson úgy volt megoldva, egyébként visszaraktam a helyére, de ez a hajtókar, ez kuka, ezt már nem rakom vissza,
Nyilván kabara orsó, tehát elmostam és akkor visszaraktam a helyére, mert az már többet nem fog így futni, főleg én nem is fogok rá költeni, meg nincs is mit. Szóval igen. Meg hát az, hogy avval elszúrtam, hogy a pergőtő orsót azt itthon teljesen le kellett volna szedni, zsírtalanítani, újból föltölteni, tehát abba hibáztam. A nyelető fékesnél meg teljesen monofilla kellett volna, mert most úgy volt föltöltve, hogy volt egy 50 méter, és azon raktam rá a vastag harcsázó zsinór, és azt teljesen föl kellett volna ebbe a 40-es monofillát tölteni. Ez van, én azt mondom, van ilyen. Mindenre nem lehet fölkészülni, mert ott meg kénytelen voltam eltávolítani, mert ugye az annyira vastag, hogy csak egyedül a bojlis horgót lehet belekötni, és akkor a 6-os meg 8-as horgót azt ugye nem úgy lehet megkötni vele, és akkor utána nyilván, ahogy a monofilla elkezdtem horgászni, egy olyan 25 méterre dobálgattam, ugye 60 grammos volt a metodkosár, ott fogtam ezt a szép lapos keszeget, meg volt egy kisebb, de hát a többi kapás volt, vagy biztos 50-60 kapásom, tehát este 10 óráig, úgyhogy azok nem akadtak meg. Egyébként megérte, még egyszer mondom, tehát a dömés orsótáska, ez a biztonsági botfilla, meg maga az NGT-nek ez az igényes kis ládája, mert nagyon jó kis ketyeret, tehát egy tartós, hogyha az ember úgy vigyáz rá, meg elhelyezi a dolgait. Majd a későbbiekben zsinórvágó ollót szeretnék venni, akkor valami komolyabb feeder orsót, azt még nem tudom. Bottáskát kell vegnem, meg merítőt, meg ha ezek megoldottak, akkor utána tudok abban agyalni, hogy milyen vízterületre váltanék engedélyt, de ez még a jövő zenője. Úgyhogy ebből az új okostelefonnal fogom a videókat megcsinálni, és akkor egyébként így elsőre, tehát szimpatikus, meg hát azért komolyabbak is a dolgai, tehát teljesen más a rendszer is, nyilván kijelzőbe is szed, tehát ez nem egy TFT-s, hanem egy Super AMOLED, meg egy másabb, de nyilván tehát komolyabb, meg azért látom a videófeldolgozásnál, hogy azért gyorsabban reagál dolgokra. Eddig most 4 gigarammal ment, most felállítottam egy kicsit teljesítményét 6 gigaramra, majd most kíváncsi leszek. Úgyhogy köszönöm nektek a megtisztelő figyelmet. Én jól éreztem magam, meg ennyit látszik, hogy milyen amikor az ember nem olyan területen van, ami szét van baszva, hanem vigyáznak is rá, akár itt a hadőri szolgálat, akár pedig a helyieket meg lehet említeni, és jó élmény volt igazság szerint, úgyhogy én okom nem lehetett panaszra, meg még egy záró gondolat, hogy a halak kibírták, mivel hogy hűtőtáskát vittem magammal, 2 jégakúval, tehát mondjuk durván számoljátok úgy, hogy fél 3-tól én 10:35-re értem haza, tehát Szegeden belül, most fél Magyarországot átutaztam, és hát nem volt rossz, mondom, tehát kibírta, nem büdösödtek meg a halak. Jó, azt is hozzá kell tenni, hogy beszéltem erről, hogy egy őszi, meg egy téli teszt horgászat teljesen más, de nyilván egy tavaszi, meg egy nyári horgászatban ezt nem tudtam volna megcsinálni, mert ahhoz nagyon melegek vannak. Tehát másképpen dolgozik a jégakú, meg maga a kémia, meg a biológia is máshogy működik, úgyhogy le vannak fagyasztva a balatoni laposkeszegek, és igazság szerint nyilván így jobban látom a dolgokat. Most elsősorban, amit soroltam, ezeknek a beszerzése lesz, és akkor majd utána a későbbiekben, de én azt nem akarom megígérni, hogy megint mikor lesz horgászatos tartalom, de szóval az ilyen helyekre inkább így érdemes készülni, hogy bafersalikkal vagy bojlival, meg arról nem is beszélve, hogy sokkal gazdaságosabb, mert nem tudja úgy leszedni, tovább tart a csali, nem kell annyit törölgetned, mosnod a kezedet, mint mondjuk egy ilyen
pelletes vagy etetőanyagos horgászatnál, meg hát én ezt nyilván láttam az Atkai Holtiszát, vagy sorolhatnám az Újszegedi Holtmarost, tehát láthattátok, hogy 2-3 szem bafes csalira, mondjuk 2 aroma, vagy például az Atkai Holtiszán ugye volt a mangóvalsav, a másik meg egy epres volt, és az egy darab bafesz, ezek a hatalmas paducok, meg a szép vörösszárnyúk, ott kajálgattak a kamera előtt ebbe a bafeszes metód csalikból, mert azon a víztérkódon megfelelt. Tehát jó volt eltalálva a csali, meg nyilván valamilyen szinten ez lesz a jövő. A pergetés is érdekel, de nyilván a bot megvan hozzá, a orsó megvan hozzá, ebből is tanultam, úgyhogy tényleg azt lehet mondani, hogy föl kell nagyon készülni ezekre a horgászatokra, de tudom most már, tehát tisztában vagyok ezek a dolgokkal, úgyhogy köszönöm még egyszer megtisztelő figyelmet, és akkor majd látjátok, hogy mikor tudok jobban majd tartalmakat gyártani, egyelőre meg így fog menni a csatorna tovább, úgyhogy folytatom a munkát ebben az új okostelefonnal. Köszönöm nektek a megtisztelő figyelmet, sziasztok!